Halló, jó reggelt kívánok! Na, hát elvileg akkor van hangunk is, ami tökéletes, nagyon jó. Rosszra nyomtam rá. Jaj. Nem tudom, vagyok túl hangos. Jó, akkor elméletileg nem. Itt van a közvetítés kezelő, meg itt van hozzá a chat. Ami nagyon zsivány. De itt ez most mi ez nekem, hogy offline? Mi ez, hogy jaj Isten. Időtartam. Van itt mindent. Ez, hogy itt ez ilyenkor, ez izéhoz, meg, ja. Azt se tudom, hogy mivel lehet csinálni. Na mindegy. Hát, hogy megmaradunk a jól bevált dolgoknál. Streamlabs, Stream Elements. Jaj, hát van itt a mindenki, nem itt a búcsúba, bocsánat. Jó. Na mindegy. Közvetítés offline, de miért? Na igen, ez az, amit... Ez az, amit nem lehet normálisan... De azt sem mutatja, hogy élőzök, hello. Ja, de... Jó van. Egy pillanatra megijedtem, hogy nincsen semmi. Aztán csak az én parám. Na. Mai nap amúgy is csak 2 órát tudunk lenni, nem többet. Ugyanis lesz dolgom így a délutánban. Aztán így. Sajnos csak 11-ig tudunk lenni. Úgyhogy, jaj. Olyan minden egyes alkalommal, akárhányszor ide jövök, olyan, mintha el lenne állítva az egész. Mert nézzek, most jobb szélen ülök. Vagy nem tudom, hogy hol. Ja, nem, vissza. Össze-vissza csúszkáltatom ezt a vackot. Na mindegy. Lényeg az, hogy megvan a hang. Probléma nincs. Jaj, hol van a cetlim? Ott van. Na mindegy. Hát ez itt sem működik úgy. Nincsen elállítva semmi, csak nézegettem itt a dolgokat, hogy mi hogyan működhet. Például most én ezt így ide belőttem. Jó. Na,
Jó, hát szerintem nem is kezdhetjük, mert ugyancsak 3/4 van, de mén az idő. Sajnos. Na mindegy. Jó, akkor még annyit meg kell nézzek, hogy játéknak hangja lesz majd rendesen. Itt a Steam. Közben át is kapcsolunk. Jaj, Istenem, hát ez nekem nem kell. Jaj. Igen, srácok, ez egy tracker. Hogy hívják, azt szedtem le. Valoranthoz. Mindegy, azt lehet, hogy szépen fogom is. Le is töröm a fenébe. Mert tessék, itt a Valorantnak a dolgai, meg hasonlók, de egyszerűen így... Hát nem tudom, lehet, hogy nekem mégse fog ez kelleni. Tehát most az, hogy mindenkit kinyírok, meg hasonlók, hát most azt nekem... Ne vegye föl inkább. Na mindegy, én lehet, hogy ezt inkább fogom, aztán leszedem a gépről. Na mindegy. Alkalmazások, igen. Hol van? Tracker. Jaj, hát beszarsz, hogy nincsen fönn. Ja, itt van. Inside Capture. Annyi volt neki a neve. Jó, én ezt így inkább le is szedem. A Valorant Trackert azt úgy nem, de a Capture-t azt igen. Meg amúgy is egyszer csak így eltűnt a hang felvételről. Úgyhogy nem tudom, tehát ami egy idő után úgy gondolja, hogy ő tovább már nem fog működni normálisan, én olyan programmal nem igazán szeretnék foglalkozni. Úgyhogy jaj. Közben mindjárt meg is indulunk. Na, oké, fasza. Hát továbbra is kicsikét olyan dropposan működök, de az a kamerának a hibája.
Nekem nem kellnek hotkeyek. Se a Vampyrhoz. A Subnautikához se. Egyedül a Valoranthoz kell, máshoz nem. De egyébként vicces, mert én ezt legutóbb is megcsináltam. Normálisan. Aztán ugyanúgy fogta és... Hát tessék, itt van. Na tehát. Zsarolás a Whitechapelben. Ki gondolná, hogy akkoriban is voltak zsarolások, nem úgy, mint ma. Mondjuk ma is van ugyanúgy, ez az, hogy na, folytatás. Egy kerület egészségi állapota a kritikus szint alá esik, a kerület káoszba fullad, polgárok fognak eltűnni. Na. Mi volt drop? Mi ez a drop? Na mindegy. Azon gondolkodtam, hogy szerintem a zenét azt alapvetően feljebb is vehetnénk. My mother had a beautiful, soothing voice. Jó. Még menjen egy kicsikét följebb. Well, a voice never lies, and yours clearly is the voice of a De gentleman. ilyenkor miért dumál? Ja, mert a beszédbe beleléptem. Jó. Oké, tehát most az van, hogy el kell jutnunk a Whitechapelbe. Találtunk csavart, meg óllompálcát. Már ez így nekem egy kicsikét meg viszont hangos. A fő hangerőt levettük inkább 6-osra. Jó. A kórház megtelt. Az influenza miatt a kórház nem tud több beteget befogadni, a kórház megtelt. Kérem, menjen haza. Jó, tehát ott mutatja nekem 183 méterre. Itt a Whitechapel, ide kell jönnünk. Ugye ez a fő küldetés. Jó, hát akkor menjünk. Ez a letargikus zene az valami kegyetlen egyébként. Na itt a kerület állapota veszélyesre is ugrott. Hogy nézzük? Én nagyon csúnya vagyok egyébként. Mi történik? Na, mi van, öcsém? Mi a tököm?
Azaz, lucskos csizmájú legények jegyzete. Ez hogy került ide? Mert én nem vettem föl. Na mindegy, olvassuk el. Azt hiszem, hogy Whitechapelben találtam valakit, akit a fiúk használni tudnának. A neve Albi. Ostoba, mint a csizmám, talpa, de szívós. Néhány gyógyszert kellene beszerezni a fekete piac számára, amiket gyorsan és nagy elégedettség mellett leszállított, bizonyítva ezzel rá termettségét. A következő találkozásunkkor bejelentem neki, hogy ezennel ő is egy lucskos csizmájú legény, és a parancsait ettől fogva a vezetőktől kapja. Jó van. Ígéretes toborzás, új nyomozás. Jó, itt is vannak mellé... Mi volt írva oda? Na mindegy. Mindegy, eljutunk a Whitechapelbe, kész csókolom. Jó napot kívánok! Ugorjál onnan! Az nem tűnik fel, hogy mivel hadonászok én itt? Az anyád! Nem tudom senkiből se kiszívni az életet. Az így nem jó. Itt egy kicsikét sokan vagyunk. De miért nem ugrasz el onnan? Nézd meg. Uha, kevés az életem. Na, úgy. Ezekből nem esett ki semmi? De. Vas tartarát. Mi ez a tartarát? Még életemben nem hallottam róla. Tataratatát. Jó, hoppá, itt még volt valami. Rogó meg kenőanyag. Jó van. Ezekben majd tudunk craftolni. Kenőanyag itt is. Ott van Mani. Fasza. Ez az olyan csúnya, amiket így leművelek magammal. Hogy? Jó. Itt ez mi? Használt Private karó. November 2, Scoot Louis Cognitól. Pembroke kórház áttekintés, vámpír tevékenység. Uram, megfigyelés alatt tartottuk a Pembroke kórházat 2 hétre, és bizonyíthatjuk, hogy vámpírok vannak ott. Először is már van bizonyítékunk egy női verzió jelenlétéről a kórházon belül. A fenevad okos, úgy színészkedik, mint egy zavart páciens, hogy elrejtse valódi
szentségtelen állapotát. Személyesen lopóztam be a kórházba, és hallottam, ahogy a lény arról beszél, hogy vérre van szüksége, mivel a teste bomlásnak indult. De ami még rosszabb, a Pembroke kórház vezetője Dr. Swansea. Ja. Dr. Swansea. A csapatunk vezetője szerint Amanda Tilton, aki tegnap halt meg a szkálok elleni Koko, hagyd abba! Kapar. Szkálok elleni harcban a csatornában, lehet, hogy ő a Szent Pál testvérisek egyik tagja. Ha ez igaz, akkor valami nagy dolog történhet Pembroke-ban. Talán még a vámpírok fészke is ott van. A stóla árulói védik talán. Nem tudjuk, mit csináljunk, de meggyőződésünk, hogy ön gyorsabban ideér az utánpótlással és a felszereléssel. Jó. Ezt a jegyzetet még egyszer. Na mindegy. Úgy gondoltam, hogy elolvasom még egyszer. Na mindegy. Miért van nálam ez a szérum egyébként? Most nézem, hogy van nálam egy ilyen szérum. Enyhe regenerációs szérum, azonnal regenerál 300 életerőpontot, mert 15 másodperc alatt havi 150-et. És ezt hogy tudom használni? Hűha, vért kellene innom. Jó van. Igen, én itten följöttem, bejöttem. Új relikvia. Jó, majd megnézzük. Oké. Nagy doboz pirula. Jaj. Ezt tudom használni valamire? De ezt... De hát azt nem tudom, hogy... Oké, és... Hát a szérumot azt nem tudom, hogy hogyan lehetne használni, mindegy. Na, induljunk meg akkor. Én megindulnék, de merre? Na mindegy.
Szóval akkor... Egér, nincsenek itt való egerek? Nincsenek egerek sehol. De... Jaj, pici baba. Ne bőgjön, már megindul a nem étező tejem. Jó, menjünk inkább. Hiába a Visionen keresztül vagy... Várjál? Nem tudok itt keresztül? Nem. De egyébként... Hogyha így kerültek... Ja. Jó. Lényegében egyébként, srácok, elértük a 212-es... Tehát YouTube-on 212-en vagyunk, úgyhogy óriási, nagyon zsívánság. Úgy nagyon szépen köszönöm, hogy mindenki itt van. Illetve hát följött. Iratkoztok föl szépen. Gyere ide! Ott van egy ismeretlen. It's locked. Csak akkor nem értem, hogy... Nem mindegy. Leestem. Nem tudok oda visszamenni föl. Most ez komoly. Mindjárt, ne fossál már. Hol egy patkány? Muszáj valahogy vért innom. De ez hihetetlen, hogy... Na végre. Hogy... Ja, most így ezzel együtt őt is átnéztem. Nem tudok belőle vért kicsiholni? Mondom, nem. Mindjárt foglalkozunk a delikvenssel, csak... Még egyelőre. Petíció. Állítsuk meg Mr. Bates-t. Hónapok óta, sőt talán évek óta kihasznál bennünket Cadogan Bates. Állítsuk meg Mr. Bates-t. Talán több pénzünk, és állandó munkák sosem bérelnénk az ő nyerészkedő lakásai közül. Állítsuk. Ez valami izéje a petíció. Vonjuk őt közösen kérdőre, és követeljük, hogy azonnal változtasson valamin. Ja, hogy ez ő, ott lenn, hűtsez meg. Az úgy szép. Cadogan Bates-et meg kellene harapni. Hol van patkány? What happened? Who are you? It's all right. Ja, ez ekkora seggfej? You're safe now. Hát hülye vagy. Simán elkapom francba. For a moment I thought those bloody heathens would kill me. What are you doing here? This place is not safe. Yeah, it's a cesspool, but it's mine.
I came to collect some overdue rent, but those who still live here have gone completely bonkers. You're very lucky to be alive. Yeah, filthy immigrants. Fucking savages, every one of them. And now with this bloody fever, they're just animals. You can find safety of sorts in Whitechapel. If you're quick and cautious, you'll be able to avoid the savages. Jó, hogy ez itt csak ennyi? Hát az úgy nem túl gyors. Vagyis nem is gyors, hanem hogy nem túl sok. Jó, én azt hiszem, hogy hipnotizáljuk, srácok. De most... You had better return to Whitechapel without delay. It will be safer there. Safety isn't really an issue in Whitechapel, because you never are, never have been. The old place is falling to pieces. But thank you for the advice, sir. Nyom, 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 nyom. Was I that evil to deserve such punishment? My only regret is that no one will mourn me. For I have never been loved. Bizony. Úgyhogy... mivel téged nem szeretett senki. Ezért megharaptalak, megettelek. Jó. Szerintem haladhatunk tovább. Ez mi? This is Braille. Egy olvasatlan szöveg, amit Braille írással vetettek papírra, viszont a címet latin betűkkel írták. Gyógymód a vakság. Gyógymód a vakságra. Jó, hát ez akkoriban volt még. Sajnos ez egy olyan tény, hogy aki megvakult, az sajnos az megvakult. És ezt el kell fogadni. És valahol igaz, hogy pont az ilyen dolgokat eléggé szar dolog elfogadni, de akkor is ez van. Na hát, ha lesz valahol egy pont, ahol ki tudunk mászni. De itt már körülnéztünk, nem? Hú, te jóisten, mit műveltek itt? Hoppá. Tünde szemem mindent lát. Jaj, mi ez? Aha. Jó. Na. Itt nem tudunk kimenni még véletlenül sem. Nem. Oké, és akkor... hogy volt? Ja. Azt szerintem így le is mehetünk. Hogy megpróbálunk tovább haladni. Nam. Nagyszerű. Most ez miért kell töltőképernyő, hogy kilépünk a világ? Na mindegy. Nem hoztam be a kávémat. Na mindegy. Én szerintem itt széjjel kell nézzünk. Arra kéne menni, de... Hogy jutok én ki?
Na az oké, hogy ott át tudok menni, de van egy ugrópont valahol? Kuka. Ja, hát ugye alapvetően erre jöttünk volna. Most figyeld meg, hogy eljövök erre, és ide úgy érkeztem volna be, hogy annyira tudtam. Na mindegy. Parancsolsz? De miért nem tudom belőle kiszívni a... csezd meg. A karmolásban durva vagyok. Már rágyüttem. Lehet, hogy pont őket nem kellene megölni. De hát ők ilyen támadók. Hát azokat nem... Hát a civil lakosságot én nem fogok nekik állni, aztán civornyázni, meg tivornyázni bennük. Hát... Miért tenném? Hát most oké, hogy ott volt az egy szerencsétlen. De hát őt elmondása alapján sem szerette senki. Mi van itt? Guba. De annyi pénzünk van már. 405. Mindegy. Jó, hát... Jó, a lényeg az, hogy jó irányba haladunk egyébként, csak... eléggé lightosan. Onnan jöttünk, ugye? Ja. Azért mekkora flash lenne, hogy föl lehetne ugrálni a tetőkre. Az anyátokat. Az apátok. Na. Nyom már kettesebb az anyára. Nekem mindjárt annyi. Kap már el, vagy valamit kezdjél már vele. Fazd meg anyád. Na végre. Ja, hogy ez ilyen? Aha, jó. De egyre csúnyábban nézek, de miért? Az itt a szütyőt. Szütyő? Mondja a szütyőt. Itt is van szütyő. Közül az időt is figyelnünk kell, srácok, mert... Jaj, mint mondottam. Whitechapel. This neighborhood is linked somehow to the kind Lady Ashbury's blackmail. First, let's find Petrescu nevű személyt. Oké. Találd meg és beszélj Darius Petrescuval. Ja, hát...
Én nem akarok kimondottan hülyeséget mondani. De... Hát ugye az egész ilyen Vampyr dolog, az ugye hát Drakulától jön. Erdély. Tehát hogyha... Hát tudom, hogy ma már így Romániához tartozik, tehát hogyha valaki esetleg azt mondaná, hogy mi történt a grafikával? Hello? I won't end up another drunk arsehole littering the streets. Not me. What? Shooting a boy in the middle of the street. Not the best thing to do, wouldn't you say? What? You saw what happened? Who are you? I'm Dr. Jó, én Reed, azt elmondanám. and I'd like to ask you a few questions, if you promise me to set your gun aside. No. Look, I'm not a violent man. I'm Benjamin Palmer, doctor. And no one can help me. Not even you. Hát most akkor melyiket? I have found a very interesting letter. Your son planned to prove his worth to the gang by stealing your medicine. Oh, I see. So the little bugger thought he could use his dad to build a reputation. The gang's recruiter was dead when I found him. Perhaps you should take better care of your son. I love my Albert, sir. Believe me. It's just... Well, I'm an arsehole, I suppose. Hát őt nem biztos, hogy meg kéne harapni, de most miért ebből a szemszögből mutatja? Hiába mozgatom az egeret, nem? Orvosság migrénre. Jó, hát őt nem tudjuk gyógyítani. Oké. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? Have you heard anything? It's funny, I've been searching for her too. I need some pills. But the woman is a phantom, if you ask me. Really? And why is that? Word is she ain't real. It's just a cover for some doctor who runs an illegal dispensary for migrants. Perhaps you could focus for a moment Na jó, and tell akkor me your kicsit troubles. kérdezzük I'm ki. sick, broke, and my son just stole my pills. Everything's coming up roses. Halljon. Most. What can you tell me about this place? Nothing to say, really. This is where I used to live, and this is where I live now. Na hát, hogyha itt élsz most is, akkor... akkor lehet, hogy... Na várjál. You don't have anywhere to go. No family that would welcome Kicsit My kikérdezgetjük a sister, deaf, my csávó. wife, Albert's mother. She was sick, you see, long before the flu and all this shit. You mean you used to have a better life? Yeah, I had a wife, a home, and a job. I even used to have a name. Now I'm just Ben. Ben the Tramp. Meg egy részeg vagy. Jó. Ez Whatever the azért... boy did, I'm sure he didn't deserve a public execution. I swear I didn't want to hit him. It's just that I'm sick in the head, you see, and the boy just frayed me last nerve. Na várja, hogyha neked valaki az idegeidre megy, akkor azt te kicsinálod? Hát nem tudom most mi A legyen. gun, alcohol, and a bad temper make a terrible cocktail, sir. Goodbye for now. Not me. Hát... Me? I'll not die.
Are you all right? The bastard hit the wall next to me. I don't even know if he meant to miss. If you've been hurt, I can help you. I'm a doctor. Name's Albert. Remember it. Now bugger off. Na várjál, Albert a fia? És rá akart lőni? Jó, ezt a faszit elővesszük. What happened? Did you really steal that man's medication? Hey, I didn't do anything. It ain't me. All right. Perhaps the poor drunk just confused you with someone else. Sod off, mister. You ain't got no clue what's going on here. Bastard was a soldier in the war, so now he's got the right to shoot me. It's true. I'm not familiar with this part of town. Perhaps you could help me. I said sod off. Go find yourself another guide. Azt mondja, Albertnek találkozni kellett volna a lucskos csizmajú legények vezérével, miután csatlakozott a bandához. Kimerült. Oké. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? If you know anything about her, I'd appreciate it. Never heard of her. She's pretty, I'll keep an eye out. Na hát ezt lemaradtam. Jó. Srácot békén hagyjuk. Ennek migrénje van. És konkrétan rálőtt a saját fiára. Goodbye, young man. I'll not die in some piss-stinking alley reeking worse than a week-old lavvy. Úgyhogy én erre annyira nem feltétlenül lennék büszke. Szégyeld el magadat. Itt is van egy néni, aki ismeretlen. Hova tudnám elvinni, ahol nem látnak? Ide. Ja, ide lehozzuk. Álljál csak Good meg. evening, Benjamin. Can I help you? I'm afraid not, Mr. Reed. Személyes kérdések. What is it, Benjamin? It was the war, wasn't it? Your nerves are shot, aren't they? I need some answers, Private. From one soldier to another. The doctors called me a liar, a coward. Put me in a straitjacket, locked me up. Finally, they sent me back to the front lines with a handful of tablets. What about those we left behind, face down in the mud? You want to change places with them? You cannot waste your chance at life this way. It's not that simple. I wouldn't have expected you to understand. I don't even know why I spoke to you in the first place. Jó van. Hát akkor... Cordial can be the answer to all your problems, as long as you have the money. When science fails you, this elixir will give you faith again. Hogy meddig tudom így tartani vajon? Ez mi? Ez mi ez a csík, vagy vonal ez? Én nem tudom.
Ez mutatja, hogy hol tudom. Kicsit húzzunk már bele, mert... I'm not afraid anymore. I died in this trench a long time ago. Jó, na akkor folytathatjuk utunkat tovább. De várjál, őt nem tudjuk megkérdezni, aki itt alszik? Ja nem, ez meg is halt. Jó van. Okés. Néha olyan droppok jönnek elő. Meghallgatjuk a nénit. Are you interested in a miraculous cure for this unknown and deadly epidemic? Actually, I am. Then you have come to the right place. The famous Swanborough cordial is all you need to help keep you in perfect health. Oh, really? Why didn't I hear about it during my studies? I'm Jonathan Reed, by the way. Dr. Jonathan Reed. Ah, my brother has spoken of your research, sir. I'm Loretta Swanborough, and it's always a pleasure to meet a fellow. Fontos személy lesz szerintem. Őt nem fogjuk hipnotizálni. Egyből vásárolni I'd szeretnék. like to see what kind of medicine you're selling. Nátrium hipoklorid oldat. Udei. Klárium permagnát. Ergotamin. Ópium. Mák. De én most nem tudom, most ezekből miért kellene nekem vásárolnom, úgyhogy... Jó van, mindegyikből egyet vásároltunk, hát a franc tudja, hogy mihez fog kelleni. Good evening, my dear colleague. Jó. Szóval... Na, ez nyom szükséges, basszus. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I'd like to know more about her. I don't like to talk about competition. Competition, you say? Never met her, Konkurencia. but it seems she provides some sort of medical care to the poor. The whole thing has to be some sort of scam, if you ask me. Tell me, who intrigues you most in Whitechapel? The region itself is something to see, but I would say Camellia the mute florist who gives away her flowers. What do you think of the locals? Most of them are afraid or desperate. They all come to me eventually for Ja, my az remedy. ópium miatt, ja. Is there anyone I should avoid? Cadogan Bates, without a doubt. The bloody bastard remorselessly exploits poor migrants as soon as they get here. Hát őt már megettük. Oké. Jó. Oké, hát akkor Goodbye, viszont. Miss Swanborough. Perhaps we'll talk again. Na jó van. The Swanborough cordial can be the Nekünk answer to arra all kellene your elé... problems, as long as you have the money. Aha, mindjárt itt vagyunk. Meg is jöttünk. What do you want?
Leave me alone. Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I'm looking for Nurse Dorothy Crane. There is no Dorothy Crane here. Now goodbye. I'm afraid this medical leaflet says the opposite, sir. Really? Well, I'm afraid I'm going to close this door right now. Go bother someone else, Mr. Doctor. To enter that house, I must discover who this man really is. Maybe I could start by observing what he's up to. Aha. De most így... There's no one in. De nem látom. I cannot enter. De hol tudnám megfigyelni? Aha. Ott az mi? Szóval akkor ez az a... Ott a Crane nővér, odané. A strange man was at the door with a pass for our medical facility. I refused him entry. Darius, how could you know he didn't need our help? His clothes were too finely tailored to be for Whitechapel. Perhaps just a friend of that stray poet who is always about. Richard Nethercott? No, not of the same cloth, this man. I suspect some machination from that journalist. Clayton Darby. Is he still asking questions? Yes. I saw him drifting around St. Mary's Church. I swear he is tracking me just downwind. Nagyszerű. Darius a jobb keze Dorothy Crane-nek. Így van. Mi volt ez? Légkorútja volt neki? Vagy mi? Hőrkorút, 40%-os vérminőségveszteség. So the poet. They must know about Darius. Nearby the church they just mentioned. It's locked. Találd meg Whitechapel lakóit, találd meg Richard Nethercottot, találd meg Clayton Darbyt. Jó, menjünk az Y fele ismét. Nem tudom itt mi merre van. Itt van 2 darab Y is rögtön. Welcome, sir. Please take a browse of my wares. I am Dr. Reed. I would like to ask you a few questions if you don't mind. Doctor? Interesting. I'm Barrett Lewis. Usually I don't have time to waste with talk. Ő volt az egyik, akit meg kellett keressünk. Jaj. Have you heard of a nurse called Dorothy Crane? Nurse Crane? So the bitch really is a nurse then? Always thought she was just some crafty foreigner, that one. So she's trying to help her fellow immigrants. Why would that make her a villain? Dorothy Crane ain't even a real name. Something like Dorothea Craniu. Something like that. Came to England fleeing the war, I was told. That doesn't explain why she irritates you so much. Your precious Nurse Crane gives away medical supplies and prescriptions for free. I offered to sell it for a fair cut, but no. Miss Crane wanted to play the quiet saint. Dorothy ingyen adott orvosságot és gyógyszereket. Aha.
Jó. Hogy megy az üzlet? Jó. As a merchant, you see Whitechapel every day. Have you noticed anything out of the ordinary recently? Well, you mean besides the epidemic, the war, and all the usual crap? As long as I can remember, this part of town has been a bottomless pit, and no sign of the bottom yet. Violence is increasing in the borough. Yeah. A few nights ago, some blokes jumped me. Came out of one of the condemned workshops. Fever, madness, something like that. Where did this happen? Why did you go there? In the closed workshops nearby. I worked there as an apprentice in better days. Now I only go to find trinkets or tools. Too bad I was mugged though. There was good money in that little box of loot I lost. Jaj, most akkor kerítsem le neki ezt a... Istenem. Have you been hurt? No, but that's only because I ran like hell. Those men were raving lunatics, I tell you. Not even able to speak anymore, just screaming. Jó van. How is business around here? Business? I have no business. Between this racket, theft, and customers getting scared, I'm losing money every day. I see. Sounds like you blame someone in particular for your situation. It's no secret Joe Peterson spends his time harassing merchants. But with me, he's trying to put me out of business once and for all. Joe Peterson. Joe zsarolása nehéz pénzügyi helyzetbe sodorta Barrett Lewis-t, akkor lehet, hogy ő a zsarolója a grófnőnek is talán. Barrett Lewis. De téged hol a francba láttalak? Ja Istenem, Barrett Lewis. Na mindegy. Hú, annyi mindent kell így egyszerre fejben tartani. Na jó van, nézzük. Show me what you have. Rugó, vastatarata, kálium permagnát. Higítva és oltalmasan, nyíltsövek, bőrfertőzések tisztítása, lenyelés halált okozhat. Jó, most már jó néhány cucc. Várjál, álljál meg! Fancy buying something, sir? You never lose your... Jó, személyes kérdéseket szeretnék feltenni, amikhez nyom szükséges, úgyhogy hagyom békén magát. Goodbye for now. Jó, na. Ez Joe Peterson. Nem őt kezdte el domálni a csávó? Én nem Barrett Lewis. Róla... Ha, gyere csak ide, apám. Excuse me, sir. I have a few questions for you. Another journalist? I didn't answer the first one, so piss off! I'm not a journalist, I'm a doctor. A doctor, you say? It's quite a rare breed in this part of town. Really? But still, here I am. Dr. Jonathan Reed, at your service. I'm Joe Peterson to some, but Colossus Joe to most. And I don't remember asking for your service, sir. Have you heard of a nurse named Dorothy Crane? She's a colleague of mine and is supposed to live around here. Dorothy Crane? Yeah, I know her. One of the few good souls who dare to help the sick around here. Could you please tell me more about her? She's a nice girl. Na, valaki végre, aki ismeri. I offered to give her a hand, but she said my reputation would attract too much attention. How did you become the local bully everyone is afraid of, Joe? There's no pride in roughing up poor bastards. But this is the only job I've found. And it pays well too. A job? So you're racketeering for someone else? I got enlisted by the Wet Boot Boys, a gang from the docks. I'm their muscle for their dirty work. Aha.
Jó. Azt mondja, visszautasította volna. I don't care what you think, sir. I do what I have to do for my own Na miért reasons, teszed? and that's that. I'm not sure Mr. Lewis would agree with your by all means necessary philosophy, sir. Oh, do you really think he's the poor victim here? Barrett can be as sneaky as anyone. Long ago, I even called the bastard my best friend. May I ask what you do around here? I do whatever I want, and sometimes even more. Now sod off. És ha nem, akkor mi van? Elpusztítalak. Physicians are scarce in this part of town. Why is that? Not familiar with this neighborhood, are you? I guess your fancy colleagues are too afraid of being stabbed in the back. This part of town does have quite a reputation. Would you say it's justified? Totally. Look at me, for instance. I always look my opponent in the eye before knocking him out. Ja, hogy akkor mi ellenfeleid vagyunk? Jó. Jó. Oké. Jó, hát vele túl sok mindenre nem jutottunk. Bár mondjuk, hogyha... Gyere csak ide egy kicsit. You again? What do you want this time? Goodbye, Mr. Peterson. Na várj, ez most mi volt? Gyere ide vissza. You again? Nyom meg a részletekért. Aha, ja, jó. Goodbye, Mr. Peterson. Hey, nem! You again? Egészséges. Goodbye, Mr. Peterson. Jó van. Na, most már engedj ide be. Hello, young man. I'm Dr. Reed, and I would like to ask you a few questions. May I enter, please? Sorry, no, sir. My father does not like people entering our house, you see. Jó. Most ez komoly, hogy be kell magunkat erőltetni? Jó, nem bántunk senkit úgysem. Is worried about you, boy. He asked me to look for you. So my father actually worries about me then? Okay then. Come on in. I'm Harry, by the way. Is there only No. pain and suffering in this world? Körükkel nézek itt a házadba. Hogy... Even my dreams are soaked with gloom. Na, akkor dumálgassunk egy kicsit. May I ask you a few questions? I'm not bothered. What could be worse? Azt mondja. Várjál, személyes kérdéseknek. Your father and Mr. Lewis used to be good friends. What happened, Harry? I was young then. I don't remember Mr. Lewis ever coming back again after my mother died. Or was it after my father started bullying him? I don't know. But you are not responsible for your father's actions. Am I not? Dad always says that he joined that gang for my safety. So if I wasn't born, people wouldn't be worrying about Colossus Joe. De miért nem tudom neki odaadni? Do you need any medical help, young man? Yes, I do. I feel so tired. I don't know if it's the epidemic, but everything seems so hard. You'll feel better with this. But you need to get a grip, young man. Medication alone won't cure melancholia. I'm not sure I'm happy with the idea of living long in a world like this. But I thank you for your concern, sir. Na. Okés. Szóval... Your father... I was young then.
Have you tried speaking to Mr. Lewis about it? I don't go out often, but yes. And he scolded me and told me to leave him alone. I guess my father frightens him too much. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I'd like to know more about her. Yes, I know her. She came here to examine me when I was very sick. Egy órát be kellene szerezzek ide. She said I should go out more. How do you feel? I'm fine. I mean, it's not easy every day, but I'm fine. I'm just tired of being sick all the time. If only I could be tough like. Őt nem tudjuk olyan vámpírát tenni, amilyenek mi vagyunk? Harrynek törékeny volt az alkata, és gyakran betegeskedett. Aha, szóval Joe Patterson az apja. De nem. Mit tudom, ja Istenem. Fú, gyerekeket, ezzel rosszabb, mint egy szappanopera. Forgive my bluntness, young man, but you don't seem happy living in Whitechapel. Why should I? I never wanted to come here in the first place. It was my father's decision. And look around you. Does this look like a nice place to live? Harry nem igazán szeretett volna Whitechapelben élni. Jó. You have a roof over your head, a place to call home. Many people here are not as lucky, you know. That's exactly what my father says. Harry, you should be grateful for what you've got. But I wasn't even consulted when we moved here. Ja, hát... If life here is so terrible for you, why don't you just leave this place? Have you ever spoken to your father about it? I don't go outside. It terrifies me so. I went outside once without my father noticing and I saw terrible things. Bloody and frightening things. So that's why you stay at home all day? For fear of the epidemic? I'm not afraid of disease or death, Dr. Reed. It's the living I'm afraid of. Goodbye, young man. Take care of yourself.
Na, itten vagyok ismételten. Csak... volt egy kis... elintézni való. De már itt vagyok. Meg közben behoztam a kávémat is. Jó. Na. Even my dreams are soaked with gloom. So, may I ask you Jó, most térjünk vissza egy kicsit ismételten erre, mert itt... Ja, végül sem mindent kikérdeztem tőle. Goodbye, young man. Ja. Őt nem bántjuk. És az egy dolog, te jó gyerek, hogy de van otthonod tényleg, most az szerintem jelenleg pont egy. It's locked. Az a pár. De ha már itt előhagytad a manidot, akkor én ezt elveszem. De egy jó dolog az, hogyha van otthonunk. Azt feltételez, hogy valaki vámpír ne próbálja meg megölni, semmi esélye ellene. Jelentkezzen inkább nálam egy értesítsen egy hivatásos. Férfiak és asszonyok nem gyakoriak, de ők tudják, hogy kell elbánni az ilyen szörnyű lényekkel. Az igen. Úgy tűnik, mint a közülük néhányan a Private őrzői név alatt dolgozzanak. Ez a félkatonai szervezet elkötelezte magát, hogy a Londonban élő összes vámpírt elpusztítja, ők az ön barátai. Ön nincs egyedül, van megoldás, terjessze a hírt. Clarence Crossley. Na jó van. Most nem tudom, mennyire szar a hang, vagy most... Én jó magam mennyire vagyok halk. Lemondó levél. Milyen tisztelt Mr. Patterson? Sajnos az én kötelességem értesíteni önt arról, hogy a hajógyári állásra benyújtott álláspályázata elutasításra került. Hálás vagyok önnek, hogy a beszélgetés során kifejtette nekünk a félbetegségéből és hitves elhalálozásából adódó nehéz helyzetét. Mindazonáltal a vállalati politikánk hangsúlyos része az, hogy sem egykori bűnözőket, sem fegyenceket nem foglalkoztathatunk. Az ön szerencsétlen kapcsolatát a hírhedt lucskos csizmai legényekkel ennek megfelelően figyelembe vettük. Nehéz idők járnak, uram, és a Finch and Harper elsősorban azokat a jelentkezőket preferálja, akik megfelelnek a jövendőbeli munkatársainkkal kapcsolatban támasztott elvárásainknak. Kérem, fogadja szívből jövő együttérzésemet, legyen irgalmas az úr önhöz és családjához. Eddig Harper. Joe nem talált törvényes munkát bűnözői hírneve miatt. Jaj. Na jó van. Próbáljunk meg inkább tovább menni. Keresd meg Claytont a környéken. You again? What do you want this? Goodbye, Mr. Peterson. Jó. Take a look. Don't be afraid.
Itt van egy nő. Don't be shy, handsome. What can Christina do for you? I'm not looking for what you're selling. But I'd like to ask you a few questions, if I may. I'm a doctor. Dr. Reed. All right then, but be quick. Though I usually get paid when I open my mouth. Krisztina Pópa. Oké, akkor ő is valami erdélyi. Tell me about yourself. Are you joking with me? People don't usually come to see me for Hát pedig most azért. I have no interest in your work. I am, however, curious as to what led you into this career. Short story. The war, exile, and England. This country is not especially welcoming. I've been refused many jobs because of where I am from. I had few options. Az a baj egyébként, srácok, hogy tényleg van ilyen. Valakit a származásából kifolyólag azt mondják, hogy bocs, nem fogsz itt dolgozni. I always thought I was the master of my own fate. But now I know we don't always have control over our lives. I don't judge you. You know, this money is not only for me. I have good reasons to need this money quickly. But it is not your concern, Doctor. Pedig itt volt még valami. I have no... I always... You know, this... Na mindegy. Próbáljuk meg őt megvizsgálni. Kimerültség. Do you need any assistance, Miss Popper? It depends on the price of your medicine. I will see you later. Christina, have you been examined? The epidemic is spreading fast in London, and you could be exposed, or expose others. I don't like doctors or hospitals, but I don't like you asking questions. Jó, azért nem kell rögtön mindjárt. You can put your own life in danger. That's your decision. But what about your clients? If you're contaminated, you will put them in danger too. And you think that would worry me? If you knew the men I deal with, their health would not be what you'd worry about. Considering your Úgy el fog minket küldeni a line of halál. work, I assure you it is only a matter of time before you have health issues. If it is going to happen, it will happen. Right now, I need money. That's what's important. Nem tudom neki lóvét adni? Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? Anything you can tell me about her would be helpful. I don't know her, but I know her name is Dorothea Crăciunescu. She came from Romania like me and many others. You seem to respect her. Dorothea helps the sick people of Whitechapel. Everyone should respect that. Jó. Goodbye, miss. Take care of yourself as best you can. Őt nem tudom megharapni? Good evening, Christina. Change your mind, Mr. Reed? Ő 4-es szintű. Goodbye, miss. Take care of yourself as best you can. Na jó. Igen, ő itten van. Ja, erre lesz valahol.
Oké. Te mi? Good evening, miss. I'm Dr. Reed. I'd like to ask you a few questions. Ajajaj. I know what you're thinking. A tall stranger who meets a girl in the street at night. It reeks of the penny dreadfuls. But I mean you no harm, truly. Csak megharap. Ja, várj, ez néma? Vagy mi a... I know you understand what I'm saying. Your silence has nothing to do with you being mute, does it? Hú, bazd meg, hát ezt így... Very well. Goodbye then. De én tudnék neked segíteni, nem? Hello again, miss. Very well. Goodbye then. Hát, ez érdekes ez. Na mindegy. Azt mondja. Egy kis virágcsokor. A virágok közé egy ingyenes orvosi vizsgálatra jogosító utalványt rejtettek. Camellia titokban orvosi utalványokat terjesztett Dorothy Crane ispotájának. Óha! Gyere csak ide! Hello again, miss. Camellia, I know you work for Dorothy Crane. Please tell me about her secret dispensary. A stubborn and mute comrade. Nurse Crane and Darius Petrescu have been clever. You don't seem to need my medical attention for now. Very well. Hát ez azért eléggé durva. Jó, akkor bemegyünk itt. It's locked, all right. De itt hihetetlen, hogy egyébként nem tudsz átugrani. Meg F betűvel se tudsz oda fellibbenni. Csak így ennyit csinál, jó van. Valahol be lehetne menni. Biztos vagyok benne, ez mi? Karantén, influenza tétel, egészségügyi tanács rendelete alapján. Jó. Nem tudunk bemenni valahogy, nem? Oké. Jó, tehát nekünk arra fele kellene valahogy bemenni. Őha. Jó, hogy a francba pihenjek, amikor itt vagyok, csezd meg. Over there! We have to stop her! Stay back, A kurva élet. Az apád. Ez elég kemény. F. Nom. Üff. Hogy. This man stunned me with his faith. His crucifix. This is not good news. Azt a krucifixét. Éget. Nálad is hol a csomag? Kösz. Üvegfólia. Ja, üvegfiola. Miért olvasom üvegfóliának?
Jó, azt mondja 57 méter, de nekem való itt be kellene mennem, vagy tovább kellene, hogy jussak. Nem tudok keresztül, nem. Jó, van mindegy, hát... Új. Az apád. Atya. Addig. Addig! Szedd már le magadról! Az apád. Na jó van. Nagyszerű. Teli vagyok annyi vacakkal, komolyan mondom, és azt írja a játék nekem, hogy menjek haza. Pihenjek le, de az... Fasz a pálya vége. Ajjajjaj. Megér. Gyere ide. There's safer places to be than here. Step away, sir. A leech! A leech! Tökömet belétek. Jó van. Talán most jó irányba jövök? Nem, szerintem ugyanarra jövök megint. Jó. Jó. Hogy van? Jó, előbb-utóbb a végére érünk a dolgoknak. Jó, itt a hölgy. Jaj, elfáradt. Ide is be tudtam volna gyűnni? Nem. Hát én erre nem is jártam, még hello, keresd meg Claytont a környéken. Hát én mindjárt megkeresem, várja. Tiszteltem. Ja, hogy ez megint a ribi. Jó van. Én szerintem ő lesz az. Excuse me, sir. Are you familiar with this part of town? Name's Clayton Darby, reporter. Sorry, I'm new to Whitechapel. But perhaps you could help me since you're a Megtaláltuk Claytont. My name is Jonathan Reed. Dr. Reed, the famous surgeon. I'll gladly help if I'm able, sir. I heard you're investigating an underground medical dispensary in Whitechapel. What do you know about it? Not much, I'm afraid.
They are wary of strangers, and I'm not really an acquaintance of theirs. Why do you care? I'm afraid one of the nurses from the Pembroke Hospital may be involved with unsavory activities. Ah, could it be Dorothy Crane? Without a doubt, you are a damn fine journalist, Mr. Darby. What do you know of her accomplice, a man named Darius? I don't know much about the man. He's very cautious, never goes out, doesn't seem to have any friends or family. He never goes out? No. A few days ago, he unexpectedly did. I followed him, but it was just a ruse to keep me away from his house. Really? How do you know? He went to the nearest mailbox, but just before posting his letter, he ripped it up and threw it away. He has no relatives at all? No, except for that strange man, a poet named Richard Nethercott, who sometimes comes by. Darius would never let him in. Where can I find this Mr. Nethercott? He spends most of his time lurking around Whitechapel, talking to himself or declaring verses. These days, you can usually find him behind the church. A végre. Aj, bácz meg. Christina Popper claims she sells her body because she can't find any other work. Do you believe her? Of course I do. Her story is exactly what I want my readers to understand. We live in an intolerant and divided nation. Do you think things will ever change, Mr. Darby? I believe the situation can only improve. And now that women can vote, I'm convinced things will change. Na, ez jó. Igazán pozitív. Nem minden újságíró szemét. Lehet, hogy néha olyanokat írnak, de egyébként... Have you any idea of the danger you face in these streets at night? I've had to run and hide more than once from frenzied mobs incensed by the fever. Do you think the flu is really responsible for this, Doctor? I must confess, some of my rational views have been shaken by recent events. I'll remember to stay away from the district's roughest streets then. What is a journalist doing in this borough after sunset? He goes where none of his colleagues would dare to go, to inform the country. So you risk your life to reveal the truth. I saw many reporters do the same during the war. Whitechapel is the crucible of so many untold stories and tragedies. I want people to know them. Nyom. Clayton azt akarta, hogy az újságok a valóságot írják meg a Whitechapel-i helyzetről. Na. That's quite honorable of you. But is the public interested? Not at all, sir. And that's why I'm an independent journalist, hoping to sell some stories. Jó, az megint más kérdés, hogy ki hogyan adja el a dolgokat, mert valaki ingyen adja, valaki pénzért. De hogyha az igazságot szeretnéd, akkor végül is tényleg, hogyha fizetnél azért, hogy tudd az igazat. Hát nem tudom, érdekes. Why are the newspapers keeping silent about the Spanish influenza? It's as though none of you care. There's a war going on. People shouldn't be demoralized by news of deadly diseases. Így van. I served in France. Our top priority must be to put an end to this butchery. This war must stop now. Sir, streets are a battlefield too. An invisible and untold war is going on, and it must be stopped. Ja, hát itt a vírusról van szó, igen. A személyes kérdések és semmi. Goodbye, Mr. Darby. Farewell. Jó van. Tehát Clayton Darby már megvan. Richard Nethercott. Nether? Nethercott. Te ki vagy? Hát, hogy...
Forgive my interruption. Do not apologize, my son. Father Tobias Jaj, ő egy pap. is always happy to teach mortals about the incoming Armageddon. I am Dr. Jonathan Reed, and I just have a few questions. A scientist? You are much more lost than I thought, my son. Annyira. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences. And most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. But you are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Answers about the hidden truth. Well, I suppose I can spare a few minutes listening to your so-called truth. As a doctor, you must be aware of the decimating epidemic. What do you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh and the heart of men. With my own eyes I have seen them, those minions from the abyss. Really? And what would be your answer to this biblical threat? We must fight the disease before this legion outnumbers us. But not with scalpels and microscopes. No. What is left then? Cleansing fire. Jaj. Tobias vitakeratja. Tobias tűzzel akarja elsöpörni a járványt. Hajjaj. Tell me, Tobias, what exactly is your plan concerning the cleansing of this city? God will recognize his own. More than once this city has risen from the ashes, hardened and purified by the flames. Kérdezgessük ki, aztán legfeljebb majd rákérdezünk, hogy hol van a... Na, itt ugye nem is azt hiszem, hogy igazából megmondjuk neki, hogy tudományba lehet bízni. But my task is to convince rational minds like yours to see the light. This is God's will. You're mad and dangerous. You're nothing but a soulless butcher. A small-time Torquemada. The Savonarola of Whitechapel. My son, if you think salvation is a free gift, go listen to the lies of that pompous fool, Joseph. Joseph, a fool? Vicar Larrabee of St. Mary's Church. While he continues preaching his fraudulent redemption, more and more people die in the streets. Tobias hitt benne, hogy a Szent Mary templom plébános Joseph Larrabee hamis igét prédikál. Jó. Have you any friends? Any family left in these terrible times? No. But I have a disciple I see as my son. He is so devoted. I sent him to preach the good word in the heart of this corrupting city. Azt mondta, hogy ismerjük. Where did you send him? I sent Samuel to the Stonebridge Cemetery, where the pestilence and evil grows night after night. You sent him on some preaching crusade during the epidemic. As a true believer, Samuel will fear no evil while he walks through the valley of the shadow of death. Don't you fear getting sick yourself? I've been touched by God's grace. I am perfectly healthy. Na jó. Nurse Dorothy Crane. Hát igen, ezzel egy kicsikét elmegy az idő, srácok. I don't like the liberal ideas of nurses, but I especially abhor that Nurse Crane you mentioned.
So, you're not exactly a fan of Florence Nightingale's work. But nurses are essential for modern healthcare. Nuns should be the only women allowed to take care of male patients. It's obvious only they have the necessary moral fiber. Why do you hate Nurse Crane more than other nurses? Before coming to London, she was a member of the communist resistance in her country. That's what happens when you let a woman get involved in politics. Ó, na jó, hagyjuk Goodbye. Hagyjuk ezt a papot. Na. Nem engednek be? Keresd meg a postaládát. Na csezd meg! Postaládát. Milyen postaládát? Ezt hihetetlen nem tudunk bemenni sehova. Vagy be tudunk menni? I cannot enter. Jó van, akkor föl. És postaládát, hát de be... Ojjajjaj. Ennek valahol itt kell lennie. Hú, csezd meg. De nincs itt sehol semmiféle postaláda egyébként. Ez itt. Levél, nem levél. Aha, szóval ott vagy te. Oké. Jó, szerintem, hogy vagy haladunk, meg jövünk, megyünk itt a jobbra-balra, én szerintem elő fog kerülni az, amit nekünk keresnünk kellene. Hú, nagyon bömböl a... Hoppácska! Hogy... Ez mi a tököm? Most vagyunk bajba? Hű, bazd meg! Sarokba vagy szorítva, te mocskos. Jaj. Jaj, jó, meghalt, oké.
Mi ez a... Te annak ott világít a szeme? Ojjaj. Jó van, ezekkel itten elbántunk. Jó van. Pamucsál. Ez, na mindegy. Valaki vonyít. Nem tudom, hogy... Basszus. Azt mondja, keressem meg a... Hogy hívják ott itt a... Levelet meg a postaládát, de nincs itt postaláda sehol. Levél meg aztán végképp. Ide miért tudok egyébként fölmenni, nem is tudom, mindegy. Jézus Isten! Aha! Üff! Azt mondja... Ilyen gondatlanok köpnek, stb. Jó. Fú. De nézzek, hogy van belül... Ez mi az Isten? Van belül tere ennek az egésznek, mert minden mégsem tudunk bemenni. Fölfele se tudok ugrani. Semmit nem tudok. Jaj. Ötven. Keresd meg a postaládát, de hol, bazd? Ó, Istenem. Igen. Hello again, miss. Very well. Postaláda, hol van postaláda? Ő itten Camellia. De mi van, akkor fogom és őt megkarapom? Nem jó, mert ötös szintű. Na mindegy. Ez úgy el lesz dugva, figyeljétek meg, hogy be kell szarni. Aha. Itt van Darius Petrescu levele, megvan. Legkedvesebb szeretteim, szeretett gyermekeim, nagyon sajnálom, hogy már hónapok óta nem hallottatok felem, a helyzet Londonban nagyon bonyolult. Tudom, hogy önzőnek hangzik, és butaság, amikor ti gyermekeim még mindig egy háború sújtotta országban éltek, de itt Angliában is egy háború zajlik. Egy háború a nyomor és az igazságtalanság ellen, egy háború, amiben szeretnék küzdeni előre haladott korom ellenére is, ezért írok nektek. Nem térek vissza Romániába. Ez valószínűleg azt jelenti,
már nem látlak titeket. Mielőtt meghalok. Ne legyetek szomorúak, drágáim, most már felnőttek vagytok, és saját gyerekeitek vannak. Ismeritek, hogy néha áldozatokat kell hozni, hogy jobbá tegyük ezt a világot. Ezt kell most tennem, hogy még egyszer hasznosnak érezzem magam. Hosszú és boldog életet kívánok nektek, csókoljátok meg helyettem az unokáimat, és emlékezzetek, hogy az apátok szeret titeket ebből a hideg, sáros országból. Örökké szerető apátok leszek, Darius Petrescu. Hát ez azért úgy kemény. The content of Darius' letter to his children could give me more leverage to enter. Jó. Melyik volt a Darius Petrescu? Ja, ez volt Hörkultov. 2-es szintű. Ó. Jó. Richard Nightercott. Jó, most már tudunk itt erre fel jönni menni? It's locked, all right. Jó, hát ki. You are blinded by your false faith, imprisoned by your daily. Oh, Dick. Na. Hát Dick, hagyjál engem! Szóval felhíráltam magad, te rohadék. Oké. Szóval nekünk most már erre kell menni. Ott van. Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I would like to ask you a few Na végre questions. valami. Please be my guest. Although I may not be the best informant regarding this part of town, my words speak about that which the eyes cannot see. Really? Are you an artist of some kind? I'm a poet, sir. Na megtaláltuk, király. At your service. Nagyszerű. Először is May I ask you a few questions about the district? Extraordinary part of town, is it not? I'll be glad to help you if I can. What can you tell me about an old man called Darius? Darius Petrescu? Yes, I know him. At first I thought he was only a small publisher. I invited him to publish my work, but his reaction was pretty clear. Not interested in your talent? Darius is an old political activist who takes delight in printing tracts and lampoons. Those communist activities only require mediocre writing skills. Aha. Most ezt gyorsan megnézzük. Azt mondja, Darius korábban román politikai aktivistaként volt ismert. Darius nem akarja látni többé a gyermekeit, hogy ne legyen teher a számukra. Jó, Dariust azt hiszem meg tudnánk csócsálni, nyom. Jó, hát majd, hogyha
I'm looking for Dorothy Crane. Úgy adódik, akkor majd A nurse who elkapjuk. lives in this vicinity. Dorothy Crane. Oh, I love the name. The Crane of Whitechapel. Sounds very mysterious. But sorry, no, never heard of her. Did you know the mute florist is a member of a secret Na most society? kiugrasszok a nyolat a bokorba. But I thank you for this information, sir. For it only enriches the mystery surrounding the precious camellia. I fear you are a hopeless romantic, Mr. Nethercott. Guilty as charged, Dr. Reed. Are you not curious? Is there not more you wish to know? That girl has not an ounce of malice in her. Whatever she may be hiding, it's certain to be for the benefit of most, if not all. Oh. Tell me, Mr. Nethercott, why seek inspiration in Whitechapel? The place is not beautiful per se, but how to explain it? Stirring and challenging. Hát az amúgy de, morbid. Do you not think it a little morbid? On the contrary, sir. Whitechapel is full of life, full of beauty. Just like my dear muse, the wonderful Camellia. What can you tell me about Camellia? Not much, and that's the beauty of it. She can't speak, you know. She's a locked mystery who exhales kindness and sweetness. Aha. Camellia olyan volt Richard Nethercott számára, mint egy múzsa, akire lelakhatolt rejtélyként tekintett. Tud beszélni, ez biztos, hogy tud beszélni. Hát nem ismeri, hát hogyha nem tud beszélni, akkor hogy ismerni? Perhaps you're just afraid to find out the truth about your muse. One day, perhaps, I'll ask her to come with me. But will she still be my wild flower of Whitechapel if she moves uptown? And have you ever tried to learn more about her? Where she lives? How she survives? Whom she may know? Maybe I prefer she remains an enigma. Reality can be so dull, don't you think? In what way, exactly? The struggle by gaslight, the barren smiles and the arid hunger under the rain. If you say so. Such vibrant antagonism and vivid paradox. The stripped humanity raged across each street. Vivid, of course, yes. And what about the poignant distress? Oh yes, the poignant distress. You see what I mean, don't you? That's what I want to write about, and that's what Whitechapel is made of. Amúgy tök jó a szinkron, tehát hogy pont egy olyan helyen vannak, ahol hát ilyen relatíve kicsi a tér, viszont vízhangzik. Tehát így nem tudom, tök jó, mindegy. Nem lényeges, csak így. Are you aware that your life could be in danger in this part of town? But this is where I must be to feel the real beat of the city. I had to come, see it for myself, alone. If some misfortune came upon you, who would be here to help you? Well, you, for a start, my dear doctor. I understand your need for solitude, but it's not safe around here. I don't care. I don't have many friends, Doctor, and my family despises me. Már? Na May mindegy. I ask what you're doing at this hour of night, sir? Do you live here? Not at all. I'm just enjoying the pleasure of a quiet walk. Though night talks are always preferable, if you ask me. Especially with strangers. But are you not afraid of the epidemic? Oh, why should I? I see some equity in the Spanish flu. No flesh should be saved, say the scriptures. Good or evil, rich or poor, all are equal in the eyes of the flu. Hát ja, nem válogat, az biztos. But as a physician in a time of epidemic, I must caution you to avoid unnecessary exposure, sir.
Thank you, Doctor. But we both know the seeker of truth has to go boldly where the weak dare not. Jaj! What are your thoughts on the terrible situation in this city? Terrible, you say? No. Of course, the death of so many innocents is a tragedy. But the scourge has not been all bad for the city. Oh, no, sir. What are you talking about? Do you remember London before the flu? Noisy, cacophonic, quiet, Igen. nowhere to be found. And now, listen to this oddly peaceful silence. Yes. The enjoyable silence of the grave. You have a unique perspective on the situation, I must admit. Most people fail to understand my perspective. I don't blame them. But how could I call myself a poet if I veiled my feelings? Igen. Jogos. Jó van, tehát akkor... Darius is a bit less of a mystery now. It should not be that difficult to incite him to let me in. Jó, akkor most azt jelenti, hogy menjek... De most már megtaláltam mind a kettőjüket. Ja, várjál, innen jöttem be. Vagy honnan jöttem én be? Onnan. Aha! Most már nyitva van az a kapu. Jó van. Hey, Bobby! De megvan mind a kettőjük, most akkor még mit csináljak? Jó, főküldetés. Jussak be Darius Petrescu házába, oké. Én bejutok. Én bejutok, pikpak. De fejlődnöm kéne egyébként, azt mondtam, hogy az hol. Cheap price, good quality. Come on, take a look. Don't be afraid. Itt van nekem egy rejtekhely. Oda el kellene menjek. Szóval erre? Igen. Aha. No. Viszont srácok, egyelőre szerintem legyen ennyi elég a játékból. Igen, eléggé olyan a játék, hogy azért hát oda kell figyelni, igen, mert szövevényes, mindenki tartozik valakihez, mindenkinek megvan a véleménye a másikról. Van, aki fikázza a másikat, van, aki egyetért a másikkal. Hát igen, tehát itt azért kicsikét érdekesebb a dolog. Szövevényes. Ellenben viszont nagyon jó, nagyon tetszik. Érdekes és izgalmas. Kicsit olyan, mint hogyha könyvet olvasnánk. De aztán lehet, hogy csak nekem tűnik így, bár írjátok le kommentben nyugodtan, hogy ti mit gondoltok. Nektek mennyire tetszett amúgy ez a játék. Jaj. Itt van nekem egy széfem, ami nem kő. Viszont le tudok feküdni, aludni.
Gyorsan felfejlődünk. Miért néz ki így a szemem? Ez nem jó így. Hajje. 2355 TP-n van. Ezt a karmolást tudjuk fejleszteni. 2000! Hát azért aztán most mána. Még ilyet? Ez 600. Nincsen annyi. Kivégző. Tombolás. És ez annyibe kerül? 1000-es. Atyavilág. Hát gyerekek, olyan árak vannak, hogy árnyfátyol. De ez 500. Hát de neki nincsen annyi. Na, ez itt a 300. Gyors regeneráció. De nekem nem kimondottan ez kellene. Erős harapás. Növel a harapásra okozott sebzést harc közben. Tudomány, ez is egy fecske, orvosításka, tölténytáska, de nekem ilyeneket nem fognak kelleni, legalábbis úgy érzem, hogy nem fognak kelleni. Vérkapacitás. Igen, ez 600. Ez megint már itt rögtön egy 1000-es. Testvér, nagy szomjúság. Hát az 600, ja Istenem. Mi volt az, amit kerestem? Gyors regenerál, gyors test, fizikai erő, kitartás. Na. Növeli az állóképességet. Oké. És ő, ez 600, oké. Harapás, megint csak, erős harapás. Növeli a harapásokat harc közben, ő 300, oké. Gyors regeneráció. Növeli az életerő regenerációt, amikor harapást használsz harc közben, de majdnem ugyanaz, mint a másik. De miért nézek így ki? Orvosítás, de szérumom nincs. Minek? Szérum, meg vagyok dögölve. Nem is értem. Testi erőnlét, fizikai erő, vér. Vérkapacitás növeli a vérkapacitást. Ő 600-ba kerül, ő nekünk nem kő. Nagy szomjúság. Jó van. De ez is 600, ó, bazd meg. Na mindegy. Annyi. Jó, a következőkben szerintem az a baj, hogy ezeket, ez mi volt? Véralvadás. 1300, jó. Ezt a karmolást már fejlesztettük, úgy. Az agresszió, vérláncsa. Egy vérből készült láncsát dobsz el, ami keresztül hatol az összes előtted álló ellenfélen. Jó. Fasza. Biztos, hogy... Ja nem. Nem lépek vissza, hanem megerősítjük a dolgokat. Miért? Mi történt? Ja, igen.
Azért úgy, ha azt nézzük, akkor a játéknak ezen a szakaszán igencsak segbe rúgtunk már kapásból 2 olyan embert, akik azért, na. Címszóval. Vérmérgezéses a gyerek. Ja, Istenem. De hogy tudnék neki segíteni? Kéne valami kotyvalékot összedobnom. Aha, itt vannak a területek. Oké. Tehát ez Pembroke kórház. De a kórház? Kórház? Pembroke kórház. Dokkok polgármen. Jó van, srácok, nem sokára befejezzük ám itt a dolgokat. Nagyon jó, tehát akkor mi most aludtunk. Na, úgyhogy most a következő részben majd azt fogjuk csinálni, hogy megpróbálunk bejutni Darius Petrescu házába. Hát, mint megtaláltuk a levelet, amit széttépett, illetve hát nem dobott be, hanem kidobott a kukába, amiben is elmondta azt, hogy nem fog hazamenni. Hát valamiért nem volt ereje ahhoz, hogy ezt így elküldje a gyerekeknek. Hát meglátjuk, hogy mit fog majd mondani. A lényeg az, hogy most már be tudunk menni hozzá, ugye az elején nem igazán engedett be minket, viszont hazudott nekünk, szégyelje magát. Viszont hazudott nekünk, és hát lényegében egy-két segget sikerült szétrúgnunk kellőképpen, akik hát úgy tényleg olyan emberek voltak, hogy senkinek se kellettek, tehát nem volt szükség új rájuk. De érdekesen teszi elénk a játék ezeket a választási lehetőségeket, szóval tényleg, hogyha csak végigfutjuk az egészet, és nem figyelünk oda a játékra, akkor tényleg nagyon könnyen mellé nyúlhatunk az ilyen dolgokba. Mindattól függetlenül, nekem eddig nagyon tetszik. Nagyon bejön. Hát nem tudom, hogy mi lesz a vége, kíváncsi leszek. A 37 óra, most mi a 37 órából állítom, hogy szerintem az 5%-át játszottuk el a játéknak. Hát mindegy, majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Na mindegy, hát egyelőre ennyi volt. Aztán, hogyha tetszett a videó, illetve hát a vodnézőknek is, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok föl. A közvetítésekkel kapcsolatban pedig mindig fogtok tájékoztatást kapni a YouTube csatornámon. Nagyon gondolkodok még a Facebookon, hát nem tudom, hogy mennyire csináljam meg. Mindegy, erről írjátok le ti is a véleményeteket, hogy legyen egy Balázs Games Facebook, és oda is ugyancsak lehetne jönni, nem tudom, ezt majd még meglátjuk. Na mindegy, ha tetszett a videó, akkor tehát lájkoljátok, írjátok le kommentben, hogy ti nektek mi volt a véleményetek magáról a játékról, kíváncsi vagyok. Nekem eddig nagyon tetszik. Egyetlen egy hátránya magának a játéknak tényleg az, hogy szövevényes, sokat kell benne diskurálni, és hát így ettől egy kicsikét ilyen idő
hát nem időpazarló, hanem időigényes. Ja, ez a legjobb szó rá, de hát melyik játék nem az. Na jó van. Na hát akkor ennyi voltam mára. Legközelebb nem tudom, hogy majd mikor fogunk találkozni. Toni, hagyd abba! Toni! Hát. Aztán elvileg lehet, hogy még a holnapi nap bele fog férni egy stream. Utána meg viszont az ünnepekre sajnos nem tudok itt lenni. Ja, igen, kilép a játék ilyenkor. Na tehát a ünnepek alatt sem feltétlenül fogok tudni itt lenni. Még előfordulhat, hogy a holnapi nap talán jövök, nem biztos, meglátjuk. Ezt is jelezni fogom. Úgyhogy, na mindegy, hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Mondom ismétlem is magamat, amennyiben, na, kilépés. Amennyiben tetszett a videó, lájkoljátok, játékról nyugodtan várom a véleményeket, írjatok meg nyugodtan. Oké, és lesz minden. Na mindegy, hát köszönöm szépen akkor, hogy itt voltatok. Jók lehetek. És hát akkor találkozunk következő streamen. Na jó. Jók lehetek, sziasztok!